Szia! Ez itt egy újabb nap, és mint említettem, most a kültéri dolgokban leszünk egy kicsit, kültéri dolgokba merülünk el, ami azt jelenti, hogy a szúnyogok ugye, pláne hogyha a vízpart mellett vagyunk, akkor ugye gondot szoktak okozni, annak ellenére, hogy most már nagy mértékben írtják őket, ezért mérgesebbek is lesznek, tehát ha csípnek, akkor nagyon csípnek. Ezt a szúnyogriasztó receptet, ezt tulajdonképpen olyan mértékig lehet elvinni, olyan erősre lehet megcsinálni, hogyha ilyen ázsiai országokban megy valaki, és ugye ott veszélyesek lehetnek, betegségeket hordozhatnak ezek a szúnyogok, hogy akkor lehet tólig be, tehát van egy ilyen csúszka, hogy most én elmondok egy olyat, amiben 10 csepp, tehát az alacsonyabb koncentrátumú lesz, tehát egyrészt költséghatékonyabb, de az itteni viszonyoknak megfelelő, de ahova, ha valaki olyan helyre megy majd, ahol vérmesek a szúnyogok, és akár veszélyesek is lehetnek, akkor ne sajnáljuk belerakni a fajtánként 40-50 cseppet is akár. Nem kell belőle sok, és sokszor fújni sem kell, tehát tényleg kiadós, viszont érdemes, mert hát ugye nyilván nem szeretnénk itthoni körülmények között a csípést, vakarást, ráadásul a gyerekek karaktertől függően különböző félék vagyunk, és ugye akár gyerek, akár felnőtt nem tudja úgy megállni azt, hogy vakar, hogy ne vakarjon, és ugye ahogy vakarjuk, egyre rosszabb lesz. Úgyhogy meg a különbözőek vagyunk, ugye, és a vérünk is, meg amit eszünk, az is befolyásolja, hogy a szúnyog, hogy mennyire szereti a mi vérünket. Megfigyelhető, hogy van a társaságban valaki, akinek nagyon szeretik a vérét, a többiek nem is nagyon vannak veszélyeztetve. Tehát, hogy készítünk szúnyogriasztó sprayt, permetet? Tulajdonképpen ezt úgy fogjuk csinálni, hogy én most egy ilyen, nagyon szeretem az üvegeket, bár van ilyen műanyag flakkon is, úgyhogy te azt használd, ami neked komfortos, vagy amit te szeretsz. 50 ml-s receptet fogok elmondani. Az 50 ml-nek a fele az valamilyen vívőanyag, ami mondjuk lehet, hogyha meleg van, tartósan meleg van, akkor hidegen sajtolt kókuszolajat lehet használni, mert 25 fok felett a kókuszolaj az bizony folyékony. Alatta, tehát már ősszel, amikor már hűvösebb lehet, akkor már nem lesz jó, akkor használjunk olyat, ami szobahőmérsékleten is folyékony állapotú, ez lehet a mandulatej, őid dió, mandulatej, lehet a mandulaolaj, lehet a dió, oliva, bármi, amit te szívesen használsz, annyi, hogy ne legyen intenzív az illata, tehát tényleg ilyen semleges legyen, az se baj, hogyha a bőrnek esetleg ugyanúgy, mint a mandulaolaj, hogy az jót tesz neki. Tehát mondom az alapreceptet, az üveg fele, és ez most gyakorlatilag mondjuk 50 ml-s flakkonról beszélünk, ez éppenséggel 75, de még a 75-ösbe is nagyon jó ez a koncentrátum. Tehát elmondom, hogy a fajtánként miket kell belerakni, mi a legideálisabb, de ha neked csak 3 féléd van, fontossági sorrendben megyek, tehát a legfontosabb lesz a legelső, és abból ugye akkor válasszunk, tehát abból akkor válasszunk 3 félét minimum, tehát hogy az mindenképpen legyen meg, és 10 csepptől megyünk, tehát hogy majd mondom, hogy miből mennyi. És akkor ezt fel lehet vinni, nem fogom mondani a minimumot, és elmondom a maximumot, és azon belül ki kell tapasztalni, hogy te hogy szereted, mennyire erős az illata, illetve a szúnyogok mennyire vannak általa riasztva. Tehát a fele valami vívőolaj, és a többit pedig belerakjuk hát jelen esetben eszenciát, remélem, hogy te is valami jó minőségű olajat fogsz használni, ami számodra, a bőröd számára is nagyon fontos, hiszen a bőrön keresztül 100%-ba felszívódnak Hello! Meglátogatott egy darázs, vagy mi, nem tudom, repülőzümmögő, elment. Például ez is karakterfüggő, hogy ki hogy tud nyugodt maradni egy ilyen esetben, hogy kezd el sikítani, visítani, szaladni, ami neki teljesen természetes és teljesen rendben van, nincsen jó vagy rossz, most már azért elmehetne. Viszont én szeretem őket, csak most nem erre szeretnék fókuszálni. Köszönöm, ha elmész. Na, hús! Köszi!
Visszatérek az eredeti témához, szúnyogriasztó, és tehát akkor kókusz vagy mandulaolaj a fele, rárakjuk az eszenciákat, és ami még maradt, azt fel fogjuk tölteni szintén olajjal. 10 cseppet rakunk bele a citronellából, vagy 50-et, hogyha nagyon olyan helyre megyünk, hogy az egészségünk van veszélyeztetve. Aztán indiai citromfűből belerakunk 5 cseppet, vagy 40-et, a muskátliból szintén 5-öt vagy 40-et, tehát tényleg ez hardcore a 40 meg az 50, de higgyük el, hogy megéri. Aztán a borsmentából belerakunk szintén 5-öt vagy 30-at, aztán pedig a levendulából, mert az mindig mindenre jó, abból is egy 5-öt vagy pedig 10-et. Nem minden arányos az erőshöz képest, tehát nem arányosan van benne, de higgyük el, hogy ez így jó lesz, illetve ha kevés, akkor emeljük meg a cseppeket. De én mindig azt mondom, hogy kezdjük el egy enyhébb változattal, és aztán utána pedig bele tudunk rakni ezekből a cseppekből még. De azért ezek általában eléggé húzós árba vannak, viszont a citronellából, ha egy magasabb cseppszámot rakunk bele, a többi már azért fogja hozni azt, hogy meg lesz a szúnyogriasztó hatása. Még annyi, hogy az is karakterfüggő, hogy lehet, hogy például te olyan karakter vagy, aki aztán végképp egyáltalán nem szeret a természetbe menni, és van olyan is, aki ott töltődik, ott rengeteget megy ki, ott sétál, stb. Tehát, hogy ezek mind, és mondom, már többször mondtam, nincs jó vagy rossz. Mindig az a legjobb, ami számunkra, a te számodra, pontosan a te számodra, a születésedkor a gyári beállítás szerint a legjobb. Vélhetően ettől az ember felnőtt korából eltér, ha csak nem kezd el már elég intenzíven dolgozni magán, meg a dolgain, de ezt onnan tudjuk meg, hogy mennyire van egybe az életünk, mennyire vagyunk, mennyire érezzük úgy, hogy jól mennek az élet különböző területei. 2-3 óránként kell ezt befújni, csukló, nyak, boka területekre. Egyébként nem csak szúnyogtól, hanem különböző bogaraktól, kullancstól, bolhától, mástól is véd, de szúnyogriasztó a legnépszerűbb hatása talán a kullancs. Ilyen gyorsan el lehet készíteni ezt a szúnyogriasztó sprét, és aki szeret a természetbe menni, az most menjen, mert most van erre jó lehetőség, és akkor legyen velünk a szúnyogriasztó sprénk. Használjátok egészséggel. Kriszti voltam, az Életfűszeres.